Üdvözlöm Önöket, ez itt a Nézőtér, a Városi Televízió kulturális magazinja 2018. május 28-án. A mai adásban összefoglalót láthatnak a Sáston rendezett majális eseményeiből. Először a gyerekeké lesz a főszerep, a felvidéki Kutyonfics színtársulat és a gyöngyösi Hiszi a Piszi zenekar jóvoltából. Végül a szintén helyi Purga együttes koncertjére invitáljuk Önöket. Tartsanak velünk! Számos programmal várta a kikapcsolódni vágyók a Gyöngyös Városa a munka ünnepe alkalmából május 1-én. Idén először rendhagyó módon Sástón rendezték meg az eseményt. A délelőtt folyamán a gyerekeké volt a főszerep, először a felvidéki Kutyonfigy társulat szórakoztatta a legkisebbeket. Május 1-e a munka ünnepe. Az időpont oka az, hogy 1886. május 1-én a chicagói munkások szakszervezetei sztrájkba kezdtek a 8 órás munkaidőért. Ma az emberek közösségi programokon, játékokon vesznek részt, és azt ünneplik, hogy az év ezen napján a munkahelyet a kikapcsolódásé lehet a főszerep. A délelőtt a gyerekprogramokról szólt, ennek keretében láthatták az érdeklődők a Kutyonfigy társulat előadását, amely a felvidékről érkezett Gyöngyösre. Bármilyen fajta művészetről is beszélünk, az önkifejezés jelentős szerepet tölt be az alkotásban. Egy társulat esetében így fontos eszköz például a csoport névválasztása. Ha ezzel sikerül felhívni a nézőközönség figyelmét, az az előadók számára szinte már fél siker. Nevet kellett adni a gyereknek 8 évvel ezelőtt, akkor kerestünk egy olyan nevet, amihez nem köthető semmi, tehát nem jutott eszébe az embernek valami róla, és akkor egy ilyen spontán pillanat, azt hiszem Mónika éppen tornázott, mikor kitalálta ezt, tehát először Kutyonfigyet találtam volna. Ki, és akkor Tomi rögtön rákeresett a neten, és ez már foglalt volt. És akkor mi legyen, és szinte rögtön jött az ötlet, hogy akkor legyen Kutyonfigy. És akkor kiderült, hogy nagyon jó ötlet volt, hogy változtattunk, mert ugye vannak vidékek, ahol valamivel rémiszketik a gyerekeket, nálunk például a tollassal, Vajdaságban pedig a Kutyonfigyel. Úgyhogy nagyon jó, hogy semmiféle negatív jelentéstartalom nem kötődik az együtteshez, mert azt szerettük volna, hogy mindenkiben ez inkább vidámságot, meg kíváncsiságot ébreszten. Bár a gyöngyösi majálison előadott részletek kifejezetten a gyerekeknek szóltak, a kétszemélyes társulat repertoárjában egészen másfajta táncok is szerepelnek, mert hogy a Kutyonfigy társulat elsősorban egy tánccsoport, de hogy a gyerekek figyelmét is megragadják, számos zenés bejátszás és komikus szövegrészlet hangzott el. Mi alapvetően néptáncosok vagyunk, tehát mi nem csak a felvidéki néptáncokat ismerjük, hanem a magyarországit, meg az erdélyt, meg nagyon sok mindent. Hát hivatásos táncosok voltunk, innen indult az egész, és amikor már úgy gondoltuk, hogy nem szeretnénk egy táncegyüttesben működni, akkor mivel hogy hiányzott a tánc és önkifejezési formát kerestünk, akkor alapítottuk a társulatunkat. És mi mindenféle hagyományt igyekszünk ápolni, ami nekünk tetszik. Egyrészt, másrészt meg a műsor koncepciójába, ami beleillik, az mindig azt szerint választjuk ki. Például a legutolsó tánc ebben a műsorban, a Cirkusz Folklorikuszban mijavai szlovák tánc volt, mert nekünk az is tetszik. A gyerekek megszólítása egy külső szemlélő számára talán könnyűnek tűnhet, valójában azonban sokszor nehezebb dolguk van, mint egy felnőtteknek szóló előadáson. Egy ilyen előadás megtervezése tehát nagy körültekintést igényel. Ebben a humor tölti be a legnagyobb szerepet. Elsősorban igényesnek kell lenni, másik meg, tehát, ugye főleg, hogy a gyerekekről beszélünk, akkor humorosnak, mert az fogja meg őket. Igazán hát először kell jönni egy isteni szikrának, hogy kipattannia, hogy milyen műsort csináljunk, és aztán kezdjük megtölteni tartalommal. Először a koncepció van meg, ugye pont mostan új bemutató előtt állunk, és mondjuk ott adta egy kicsit magát, hogy az idén Mátyás év van, és már régóta terveztünk egyébként Mátyás királyról műsort, és akkor megvolt, hogy mit szeretnénk nagyjából, és akkor elkezdtük tölteni tartalommal. Ugye elején a
7 évvel ezelőtt még nem indult ennyire, mondjuk így, hogy humorosnak, még interaktívnak. Ugye szépen lassan fejlődött a dolog, ahogy hát mi is szedtük fel a tapasztalatot, mert azért táncosok vagyunk, az egy dolog, meg sokat voltunk színpadon, de ez a, hogy sokat beszélni a színpadon, állandóan viszonylag humorosnak lenni, improvizálni, azért ez kell hozzá egy nagyfokú tapasztalat is. A társulat persze nagyon komolyan veszi a néphagyományok őrzését is, amely az előadások változatosságában, sőt a címekben is megmutatkozik. Nem véletlen, hogy a mostani előadás a Circus Folkloricus nevet viseli. A május 1-én látott jelenetek így a majális hangulatához és hagyományaihoz igazodtak, de a Kutyonfitt társulatnak szinte valamennyi ünnepünkhöz kapcsolódóan vannak ötletei. Nemzeti ünnepeinkre a kellő komolysággal készülnek, de szüretkor vagy a borok ünnepén a vidámsághoz a duda és az ehhez hasonló más népi hangszerek is hozzájárultak. Az igazság az, hogy nekünk nem csak gyerekműsoraink vannak, hanem nekünk van például 16 karikás bajzám műsorunk is, mert ugye a néphagyományban nagyon jó kis helye van ennek is, a adomák, a pajzánmesék, a dudanóták, eléggé pikány szövegűek, tehát mi ehhez is nyúlunk, sőt van egy boros műsorunk, amit ezúton is ajánlok például a borkóstolókra, ami a különféle borvidékeknek a táncai, dalai dolgozza föl, de van tematikus műsorunk is, a Betlehem csillaga, ami karácsonyi, vagy a Magyar Virtus, ami március 15-éhez kapcsolódik, vagy akár október 6-ához. Tehát mi igyekszünk mindenféle művészeti ág felé nyitni, ami beleillik egy-egy műsornak a koncepciójába. Mint ahogy a férjem említettem, ugye most Mátyás királyos műsort készítünk, ott reneszánsz táncokat táncolunk. De ezt hozzátenném, hogy tehát mi nem szakadunk el a néptánctól. Tehát minden műsorunk elég karakteres részét a tánc vagy a néptánc adja, és a népművészet. Tehát, hogy a legjobban. A ma látott Circus Folkloricus, és nem hiába ez a címe, mert minden olyan, ami a népi hagyományban egy kicsit ilyen magamutogatós, azt próbáltuk behozni. A botolás is néptánc volt benne, a szüveges is, minden. A társulat munkássága azonban a felvidéki szokásokon túl az egész Kárpát-medencei identitást képviselik. A táncos örökségeink továbbvitelén túl a különleges események és az aktuális évfordulók is szerepet kapnak. Idén Hunyadi Mátyás koronázásának 550. évfordulóját ünnepeljük, ezért előadásaikban a Mátyás korabeli és reneszánsz táncok megjelenítésére is fektetnek némi hangsúlyt. Ahogy már Monika említette, hogyha mondjuk egy műsor nem adja például az 5x1 királyfi, ahol sárközi és mezőföldi táncok jelennek meg, de azért igyekszünk akár a pajzán műsorunkba, akár a boros műsorunkba, de a ördöngős dudás műsorunkban ott is elég markásan vannak felvidéki táncok. Tehát mi ezt úgy kezeljük, hogy van egy Kárpát-medencei táncos örökségünk, és ezt egybe. Persze mi nagyon szeretünk, ez mellett tanítunk is, főleg felvidéki táncokat. Hála Istennek hívnak is minket, úgyhogy nem szakadunk el ettől, sőt. A Kutyonfitty társulat már visszatérő vendég a városban, hiszen nem ez volt az első fellépésük Gyöngyösön. Így azok, akik kíváncsiak arra, hogy mivel állnak majd elő legközelebb, jövő ilyenkor a majálison talán újra találkozhatnak velük. A
Gyöngyösi Hiszi a Piszi nevű zenekar is nagy sikert aratott a gyermekek körében. A főként gyerekdalok feldolgozásait játszó zenekar igyekszik interaktívvá tenni fellépéseit, a közös éneklésre pedig általában senki nem tud nemet mondani. A Hiszi a Piszi zenekar tagjai nem olyan régóta zenélnek együtt, hiszen az együttes még csak december óta létezik. A baráti társaságból formálódó zenekar egyelőre az ismertebb előadók, például Halász Judit számait dolgozzák fel és éneklik. A jól ismert gyerekdalok motívumaiban olykor a jazz stílusának elemeire figyelhetünk fel. Túlnyomó rész gyerekdalokat fogunk előadni, ugye a ismertebb gyerekdalokat, amit így általában jobban ismernek az emberek, ilyen túlnyomó részt Halász Judit dalokból áll a repertoárunk, de szeretnénk ezt bővíteni majd idővel. Tehát nem olyan régi alakulású a zenekar, nem régen alakultunk decemberben, és szeretnénk bővíteni a repertoárt. Honnan jött az a társulatnak a neve? Hát gondolkoztunk valami olyan néven, ami megfelel így a gyerekeknek, tehát értelmezni tudják ők is, meg is tudják jegyezni, de vannak olyan alkalmak, amire esetleg nem csak gyerekzenét fogunk csinálni, úgyhogy így szerintem a felnőtteknek is inkább csak egy mosolycsal az arcára, de meg fogják tudni jegyezni és fognak ránk emlékezni. Sok énekes formációtól eltérően a zenekar igyekszik a gyerekeket valóban bevonni az előadásokba. Ez azért is fontos, mert az éneklés és a zene szeretete ebben a korban alakul ki és formálódik a tudatunkban. Ehhez az ilyen interaktív előadások nagy segítséget nyújtanak. A énekes feladata tulajdonképpen, aki a frontember, ugye így mondjam, ő neki a feladata ez, hogy a gyerekekkel kapcsolatot teremtsen, és hát lekösse a figyelmüket, de ezt Dóri egész ügyesen meg tudja oldani, tehát neki már ebben van gyakorlata, mert már hosszú idő óta foglalkozik gyerekekkel, tehát nem csak a decemberi a zenekar alakulása óta, hanem ő neki már van ebben a gyakorlata. De általában az a meglátásunk, hogy nyitottak a gyerekek, tehát nagyon jól fogadják ezt a formációt. Meg kifejezetten úgy is alakítottuk ki a műsort, hogy legyen egy kis interaktív része is, tehát hogy vannak olyan dalok, amiben kell segíteniük énekelni, vagy mutogatni, vagy játszani, van kifejezetten ilyen mondókás rész is, tehát hogy megpróbálom őket azért megmozgatni, nem csak azt várjuk tőlük, hogy táncoljatok, hogyha van kedvetek, hanem próbáljuk őket mindig bevonni. És ez általában nagyon jól szokott sikerülni, úgy van felépítve is az egész koncert, hogy az elején még azért kicsit nyugodtabb, hogy szokják meg a jelenlétünket, és akkor utána egyre jobban ilyen. Olyan számok vannak, amiben be tudjuk őket vonni. A zenekar céljai között nem csak az szerepel, hogy a gyerekdalokon kívül néhány komolyabb felnőtteknek szóló dalt írjon, hanem az is, hogy a már létező dalokon kívül megzenésített versekkel vagy saját dalokkal is megmutassák magukat egy-egy koncerten. Ez a tervek szerint akár már a közeljövőben is megvalósulhat. Sőt, már a mostani koncerten is tettek erre próbát. Elhangzott a repertoárnak a bővítése, ez akár saját daloknak a szerzésével is megvalósulhat majd? Igen, tulajdonképpen ez lenne a cél, én legalábbis ezt szeretném, és a többiek itt is erre próbálom sarkalni, hogy próbálnánk egy saját dalos gyerekzenekart úgymond létrehozni, tehát ez már úgymond megbeszélés szinten létrejött, itt már csak a továbbiakban a számoknak a kidolgozása, meg a megírása van hátra, de ez lenne a fő cél tulajdonképpen, hogy saját dalokat is írjunk a gyerekeknek. Szövegidézet, te fogsz felelni? Hát, itt kezdődnek a problémák. Igen, tehát így én alapvetően nem írtam még dalszöveget, és ez így egy teljesen új dolog, hogy én most ezzel próbálkozzak. A gyerek dalszövegeket sokszor alulbecsülik, pedig nagyon... Tehát nagyon jó ki kell azt találni, hogy meg is értsék, jó kis ritmusa legyen, tehát annak már, mint versike is jó kell működnie, különben nem fogja meg a gyerekeknek a figyelmét, nem
nem lehet lekötni vele. Úgyhogy ez egy kicsit nehéz dolog, amúgy egyfolytában gondolkozok, hogy milyen témákat lehetne írni. Meg olvasgatok nagyon sok gyerekverset, amiből ihletet tudok meríteni, úgyhogy meglátjuk. Hát lehet, hogy először első körben fel fogunk dolgozni létező verset, aztán utána majd próbálkozunk saját szöveggel is. Bordoázban életek nős, raknak dob egy csókot. Effe, oppa, városában mindig nagy a lárma. Éjszakára csend költözik minden kicsi házba. A klarinét igazi egyedi hangzást ad a feldolgozásoknak, hiszen egyszerre alkalmas a népiesebb stílusú dalok és a jazz hangzásának megszólaltatására. A következő koncerteken pedig számos lehetőséget használnak ki, esetleg e két dolog ötvözésével. A zenekar legközelebb Gyöngyösön a főtéren, illetve 60-ban fog fellépni, de szívesen vesznek bármilyen megkeresést az ország bármely részéről. Aki pedig lemaradna róluk, akár a születésnapját is ünnepelheti a zenekarral, vidám dalok kíséretében. Délután már a felnőttek is találtak maguknak színes programokat, ilyen volt a Purga zenekar koncertje is. Az együttes főként rockzenét játszik, amit a klarinét és a szaxofon hangzásával tesznek még egyedibbé. A gyöngyösi Purga zenekar ilyen és ehhez hasonló dalokkal érkezett a majálisra. A fülbemászó rock'n'roll dallamok a társadalom kritikus szövegvilággal párosulva igazán kiváló zenét varázsolnak bármely színpadra. A zenekar tagjai már legalább 15 éve dolgoznak együtt. Ez azonban nem az a kifejezett munkakapcsolat. A tagok még a gimnáziumban találkoztak, a barátság pedig azóta is tart. A zenekar neve is ekkor született, ami a Purgatórium szó rövidítéséből ered. Chanson punknak határoztuk meg a stílusunkat, és hát azért Purga, mert mégis a Purgatóriumot rövidítettük, mert az már úgy túl sok volt az embereknek. Azt gondolták, hogy egy death metal zenekar vagyunk, pedig igazából a kettő között van, úgyhogy úgy vagyunk valahogy ezért levágtuk, és így csak Purga. A punk és esetlegesen metal stílusa mellett a zenekar kuriózumaként a dalokban megszólal a klarinét, illetve a szaxofon is, amelyek a bridge, azaz a két dal szöveg között elhelyezkedő, instrumentális szóló során hangoznak el. Ez különleges jazz-szerű hangzást ad néhány dalnak. Ba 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 ba
A hangszerek sokszínűsége mellett a tagok egyénisége is hozzájárul ahhoz, hogy ilyen egyedi az általuk játszott zene. Ahány zenész, annyiféle stílus és gondolat kerül bele a dalokba. Az, hogy mindannyian másféle zenét hallgatnak, nem vitát, hanem nagyszerű együttműködést eredményezett a dalok írása közben. Van olyan számokat játszunk, amit mi is szívesen meghallgatunk, tehát próbálunk ezekben a stílusokban alkotni, de azért néha kilépünk a komfortzónából. Tehát most például egy ilyen pallos metal témát hozott le, most azt csiszolgatjuk, ami szerintem egyikünkhöz sem áll közel, de jó pofa lesz, vicces. Igazából mind az ötten teljesen más zenét hallgatunk, vagy hát nem teljesen, de azért így mást. Van, aki metálosabbat, van, aki punkosabbat, akkor Ray a klasszikus zenét is, de ugyanúgy a rockot is, és akkor így a ötünkből lett így igazából ez a stílus, hogy így általában így Ray-jel írjuk a zenét, én írom a szöveget, és akkor leviszem, és akkor aki mindent hát magából, amit tud hozzárakni, olyanná válik a dal. A zenekar egyre növekvő népszerűsége azt mutatja, hogy van igény az ilyen zenére az országban. Zenéikben pedig nem csak az itthon nagy hagyománnyal bíró rockzene és a gitár szerelmesei találhatják meg önmagukat. A társadalom elé sokszor görbetükröt tartó szövegek mindenféleképpen gondolkodásra késztetik a hallgatóságot. Persze a témák tekintetében egy-egy tag, vagy a zenekar közös élményei is meghatározóak. Szerintem tetszeni fog nekik. Szoktunk amúgy ilyen búcsúféle majálisokkal játszani más falvakban is, és így jól veszi így a közönség. Tehát az, hogy ilyen, igazából ilyen kortól, nemtől, hovatartozástól független zenekarunk. Tehát a nagymama, meg a kismama is, meg a kisbaba is ugyanúgy el tud ránk táncolni. A nézők az egyik szám során még a párhuzamos világokba is eljuthattak. Voltak, akik ennek annyira örültek, hogy táncra is perdültek a színpad előtt. Bye.
A nyári fesztivál szezonban a korábban ismert számok mellett újdonsággal is készül a Purka zenekar, hiszen az új albumuk már majdnem teljesen elkészült. A következő hónapokban pedig várhatóan meg is fog jelenni. Az albumunk az olyan állapotban van, hogy a hanganyag már megvan, a borító terv már készen van, most készül, és reméljük, hogy azt a nyár folyamán már tudjuk terjeszteni, azt visszük egyébként magunkkal majd Egerbe is, illetve május 20-án Tokajban lesz egy utcazenefesztivál, ott is megtalálhatóak leszünk, és június közepén szokott lenni az Egri utcazenészek versenye, ott is ott leszünk egész héten. Legközelebb a Tokaji Borfesztiválon, illetve Heves megyéből Egerben hallgathatják meg, hogy milyen új zenékkel készül a Purka a nyári szezonra. Elmondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek, a fájtik, hogy csúf volt a kínosztat, sokszor jobb lett volna lenni rosszat. Állom a bűn, és állom a jóság, de minden álomnál több a valóság. Itt vagyok már, és még itt vagyok, tanúskodom napról, hogy vagyok. Se éjszakfény, s álló a virág. Nem voltam jó, se rosszabb senkinél. Mégis a legtöbb ember, aki él. Mindenkinek rokona, ismerősem. Mindenkinek utódja, őse. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Elmondom én, elmondanám. De béna a kezem. És da-da-da-dog a szám. Önök Nézőtér című kulturális magazinunkat látták 2018. május 28-án. Egy hét múlva ismét számítunk figyelmükre, addig is nézzék a városi televízió műsorait. Szép és kulturális eseményekben gazdag hetet kívánunk önöknek. Viszontlátásra!